Üdvözlöm Önöket! Délután 5 óra van, december 2-a, 2023. Ma is fantasztikus időjárás volt. Igaz, ez az egyik leghidegebb napja a Costa del Solnak, amikor nappal nem emelkedik magasabbra a hőmérő higanyszála 15 foknál. Igen, Marbellán 15 fok. De ez csak az egy ok a sok közül, ami miatt nagyon sokan választják a Costa del Solt, hogy itt éljék életvitelszerűen életüket. 2 hete Magyarországon jártam, egy ingatlanos konferencián, ahol előadást tartottam arról, hogy melyek azok az okok, ami miatt nagyon sokan Marbellát választják második otthonukként. Nézze meg ön is! Szeretettel köszöntök mindenket, és nagyon örülök, hogy eljöttek ilyen sokan, és ezt tudom, hogy ez mekkora szó, hogy szabadidő feláldozásával itt vagytok, hogy itt vannak ez önök. Tegeződhetünk, ugye? Jó, köszönöm szépen. Szóval itt a Márton bevezetői után, igen, valóban orvosi egyetemet végeztem, de az életemnek ez volt az első szakasz, ahol általában emberek azzal kerestek meg, hogy valamilyen egészségügyi problémájukkal fordultak hozzám. Utána az életem második szakaszában már reklám, kommunikáció, PR szakterületen dolgoztam, ott pedig cégek kerestek meg, hogy ilyen és olyan problémáikkal hogyan tudnék szemben állni, hogyan tudnék megoldásokat nyújtani. És hát a sors az végül is követtem a sorsomat. Itt Marbellára, amikor kiköltöztem 13 évvel ezelőtt, akkor pedig elkezdtek az emberek azzal megkérdezni, hogy na mit tanácsolsz, milyen ingatlant érdemes venni, mert hogy elkezdtem ezzel foglalkozni. Tehát a segítő szándék az a további életem során is úgy látszik, hogy megmaradt, amit az orvoslásból, de ezen kívül semmi más nem hasznosítok az ott tanultakból, mint tapasztalat. Tehát én azt gondolom, hogy egy kicsit kakuktojás is vagyok itt. A Marci mondta, hogy Marbella ez egy kicsit más. Igen, Marbella is kicsit kakuktojás, meg én is, mert itt nálam sokkal tapasztaltabb ingatlan szakértők vannak, mint én magam, és Marbella is kicsit más. Amit tudok most nektek adni, azt a 13 év tapasztalatot, amit az ingatlan szakmában ott Marbellán szereztem, és ami Marbelláról persze itt a köztudatban kering, túl azon, hogy egy-két ilyen botrányos hír is felmerül, hogy hú, hát ez megölte magát, ezt robbantottak, azt robbantottak. Ez, mivel egy kicsi városról beszélünk, 150 000 fő, ez egy óriási hír, hogyha véletlenül valaki egyszer főbelövi magát Marbellán, és akkor ugye ez óriási publicitást kap, de azért azt megnyugtathatok mindenkit, hogy nem mindennapos esemény az, és Marbelláról általában a napsütés és a minőségi élet szokott elterjedni. Hát akkor egy kicsit provokatív, mert általában a Facebookon mindenki ezzel szokta az ott élők provokálni az itthon maradottakat, hogy na nálatok milyen jó idő van, bezzeg Budapesten szutyok és köld és latyak, stb. Hát ez a kép egyébként tényleg decemberben készült. Onnan látszik, hogy decemberben, hogy ott a napágyakon nem fekszenek, illetve nincs előtte, körülötte rengeteg sok napernyő és napágy és törölközők leterítve. Ha már az éghajlatról beszéltünk, akkor itt azt gondolom érdemes kitérni rá, hogy tényleg egyedülálló a mikroklímája, mert pont Marbellának az az érdekesség, hogy egy hatalmas nagy tornyosul a tenger és a hegy között, pedig van egy terület, ezt hívják marbellai régiónak, Costa del Sol régiónak. Azon belül is mondjuk 3 várost említsünk meg, ami a legfontosabb, az Marbella, Estepona és Benavis, ez az úgynevezett arany háromszög. És az is látszik, hogy most nem megy le a hőmérő higanyszála 10 fok alá esténként sem, most a téli időszakot érdemes megnézni, és napközben meg a 15 fok is előfordul. Persze ez megint statisztika, és én azért nem szeretem nagyon a statisztikákat, mert ez egy mérőszám. Igenis az történik, hogy mielőtt én ide jöttem, lementem a kis családommal a tengerpartra, és a tűző napon volt 25 fok is. Tehát lehet napozni. A fürdés az egy másik téma, mert 18 fokos vízben nem sűrűn megy bele az ember, de azért azt lehet mondani, hogy hát igen. Szóval, hogyha egy kis szimbólummal gondoltam, hogy vegyük már végig azokat a szempontokat, ami a Marbella és a köré csoportosult jellemzőket el tudnám mondani, ezért én nagyon szeretem a szójátékokat, hogy ezek szerint készen vagyunk a napra. Hát, hogy én megmutassam ennek a napnak azt a 10 sugarát, akkor legyünk napra készek, és akkor a napra készségnél azt gondolom, hogy ez a 10 pontot, azért, mert sok más előadást is fogtok meghallgatni más országokból,
azt gondolom olyan szempontok, amit érdemes esetleg más országok tekintetében is végig gondolni, hogy vajon abból a szempontból most a 10-es skálán 1-től 10-ig hol helyezkedik el az adott régió. Én csak a Marbellairól tudok információval szolgálni, és mint látjuk, tekinthetjük úgy, hogy az éghajlatot kipipáltuk, de azt gondolom, hogy a megközelíthetőség, a gazdasági stabilitás, a napi kiadások, az egészségügy helyzete és színvonala, az oktatás, munka, életmód, stb. Tehát egészen el fogunk jutni az ingatlanok áráig is, hiszen azt gondolom ez érdekli a legtöbb résztvevőt. Megközelíthetőség. Előny, főleg a Covid idején bukott ki, hogy mennyire jó volt kocsiba ülni és lejönni a napfényes tengerpartra, ahol valakinek volt egy nyaralója, hiszen nem kellett a repülőre korlátozódni, de az is igaz, hogy a 2 fapados légitársaság 3 óra 20 perc alatt elrepít bennünket Malagára Budapestről, és ezek a nyári időszakban minden nap repül Malagára repülő, miközben a téli időszakban heti 2-szer vagy 3-szor. Természetesen még teljesség kedvéért mondtam, hogy Sevillában is van reptér, de onnan azért leautózni 260 kilométert, azt azért nem ajánlom. Aztán, ha megérkezünk a reptérre, akkor még mindig vár bennünket egy 30 perces autóút, hogy eljussunk Marbelláig. Ez az autópályán, természetesen a lenti úton, ami a közelebb van a tengerparthoz, ott pedig egy kicsit lassabban, de nagyon szép tájakon el lehet eljutni Marbelláig. Kérdés. Miért kell Marbelláig elmenjek, ha leszálltam Malagán? Ezt szokták tőlem kérdezni. Malagán száll a repülő, mi a francnak menjek még 30 kilométert? Az is elgondolkodtató, hogy ha leszállunk a reptéren, és húzza az ember a bőröngyét a malagai reptéren, és azt látja. Gyere Marbellára, Mamzel, Ocean Club, stb. 14 plakátot számoltam meg múltkor, és abból 13 arról szólt, hogy gyere Marbellára. Egy Malagáról szólt, a Picasso múzeumról. Tehát valóban egyébként ez jellemzi is, hogyha valaki Malagára érkezik, akkor a Malagán a kultúra, mert itt ott van Antonio Banderasnak a színtársulata és a színháza is, éttermei, Marbellán is van, mellesleg. Tehát tulajdonképpen láttatok már olyan világvárost, vagy egy nagyvárost, mint a Malaga, ahol megérkezik az ember, most csak a példa kedvéért megérkeznél mondjuk Budapestre, és mindenki azt mondja, hogy gyere Debrecenbe, gyere Debrecenbe. Tehát ez egy furcsa visszássága ennek a környéknek, de azért ez valós és igaz is. Aztán kicsit rátérve a tényekre, az infláció volt már, mint a Marci bemutatta Magyarországon 24 is, ez most éppen 12, vagy esetleg a legfrissebb adatok alapján 9, de azért Spanyolország akkor is, amikor meg az extrém 24%-os magyar infláció volt, akkor is jól állt, és az EU átlag alatt teljesít most is. Aztán gyakran megkérdezik, hogy na jó, de hát mennyibe kerülnek a mindennapi élelmiszerek ott, és hogyha megnézzük, mindenhol odaírtam a forrást is, hogy honnan származik, ez a Numbeo nevű oldalról bárki megnézheti, hogyha beleírja az egyik várost meg a másik várost, és ott az jött ki a statisztikában, hogy 8,1%-kal alacsonyabbak az élelmiszerárak, mint Budapesten. Ez csak néhány kiragadott példa az alapvető élelmiszerek árából. A legextrémabb, hogy mindenki szokott példálozni, és talán még az RTL klubban is voltam ezzel a mondattal, hogy hát még a tojás is sokkal, de sokkal olcsóbb, majdnem 30%-kal. Úgyhogy igen, elgondolkodtató. Az való igaz, hogy jó minőségű steakhúst, sonkát és nagyon finom olívaolajakat lehet kapni, paradicsomot is akár olcsóbban vagy drágábban, de ha összesítjük, akkor sok család arról számol be, akik már kinn élnek egy ideje, hogy hát azért egy bevásárlás nem kerül annyi, mint Magyarországon. Tehát azért ez nagyon komoly különbség. A következő, ha még emlékeztek a napsugárra, és az egyik pontja az egészségügy volt. Volt, hogy bekísértem már fordítani egy kedves ismerősömet kórházba, és el volt ájulva, hogy jobb ellátást kapott az állami kórházban, Marbellán, vagy a Costa del Sol kórházban, mint itt, egy fizetős klinikán. Aztán 2 kislányom született még Spanyolországban, mióta kinn élek, és mint volt orvos szemmel is vizslattam, hogy na, vajon hogy bánnak a betegekkel, meg milyen az egészségügyi ellátás színvonala. Úgy, hogy állami kórházban szült a párom, mondhatom, hogy le a kalappal, egyedül volt a szobában, minden flottul működött, és azt gondolom, hogy a statisztika egy dolog, hogy most Spanyolország a egészségügyi ellátás minőségét tekintetében ilyen előkelő helyen áll,
de a saját tapasztalat és a kint lévő barátaim, ügyfeleimnek is a tapasztalata egybehangzik ezzel. Aztán a születéskor várható élettartam. Ez is egy furcsa különbség, hogy itt Európa déli részén 84 éves korig, ha ma megszületik valaki, várható élettartam 84, ugyanez Magyarországon közel 8 évvel kevesebb. Kevesebb idegeskedés, egészségesebb ételek, több szabadidős sport, de erre is majd rátérek. Marbellán magyar orvosok is dolgoznak, kedves barátaim is, ismerősem, akár a fogorvos, a Szabi vagy a Adrienna bőrgyógyász, és a gyermekorvos, aki gyakran családosok költöznek ki, mindig az első kérdés szokott lenni, és van egy gyermekorvos, tehát Eszenyi Péter doktor pedig a Hospiten kórházban, vagy magánkórházban dolgozik, és várja szeretettel a hozzáfordulókat. Ez egy nagyon érdekes kérdés, erről több diát nem készítettem, de az oktatás az, ami miatt szintén ilyen személyes tapasztalat, hogy rengetegen összehasonlítják, akinek itt esetleg a gyereke jár a British Schoolba, vagy más fizetős iskolába, és elérkezik mondjuk Marbellára. A legtöbb családos azért szokott kiköltözni, oké, a jó időjárás, a szabadabb élet, esetleg az olcsóbb árak, de nem. A legfontosabb szokott lenni a családosok szempontjából az, hogy mennyire jó az oktatás. Az állami oktatás is nagyon jó, ott van két fajta, van egy alapítványi, ahol angol-spanyol nyelvű oktatás folyik, és van az állami, ahol csak spanyol. De ami miatt nagyon sokan jönnek, az a Laude, az Aloha, a British School, sorolhatnám Alborán iskolák, ahol elsősorban az oktatás nyelve angol, de második nyelv spanyol, és mindkét nyelvet tökéletes szinten fogja beszélni a gyereke. Én azt szoktam mondani, aki vacillál, hogy akkor most meghozzák a döntést, és anyagi korlátaik nincsenek, hiszen megtehetnék, hogy a legjobb dolog, amit tehet ma a gyerekével egy ember, ha megteheti anyagilag, hogy Marbellára költözön, vagy környékére, hogy olyan színvonalú oktatásban lesz rész, és a gyerekek szeretnek menni iskolába. Az én kislányaim is például azontól, hogy szeretnek menni iskolába, és motiváltak, olyan örömmel mennek, és annyira szeretik a tanítónénieiket, hogy ölelgetik, mikor elköszönnek az iskolából délután, és ez egy annyira jó érzés, hogy nem kell elvonszolni a gyereket az iskolából, már pedig most itt maradsz délután 2-ig vagy 3-ig, hanem nagyon szeretik, és értékelik is a szülők. Másik nagyon fontos szempontot még szerettem volna kiemelni, hogy az érdekes, hogy mi magyarok egy kicsit ilyen elítélőek vagyunk, hogyha meglát valaki egy ilyen kicsit duci hölgyet a színpadon, vagy egy kislányt, akkor az ember is mondja, neki nem kellett volna, stb. Hát egy ilyen kicsúszott a számon, azt mondja a kislány, apa, azt mondja, hát így nem beszélünk, hát ő is nagyon ügyes és tehetséges, tehát le kell vetközzünk ezeket megítélünk valakit a külseje alapján, én már sikerült remélhetőleg nagyon sokat, de az, hogy a kislányaimban már ezt nevelik bele, az elfogadást, az, hogy a másságot elfogadni, most nem feltétlen a szexuális hovatartozás másságáról gondolok, de annyi minden másság van, hogy aki egy kicsit butácskább, vagy nem olyan jól teljesítményű, őket sem rekesztik ki. Hát most legutoljára a Policia Nacional rendőrség látogatott el az iskolába, nagy örömmel hozták a gyerekek a kis fecnieiket, hogy ott volt a rendőrség. Arról, 2 dologról tartott előadást nekik a rendőrség. Az egyik, hogy ha csak egy apró jelét veszik annak, hogy valakit szekálnak az osztálytársai, azonnal szóljanak a tanítónének vagy a szülőknek. Tehát ez egy nagyon fontos. A másik, amire fölkészítik most a gyerekeket, hogy nagyon sokan megpróbálják kihasználni a gyerekeknek a tudatlanságát online, sokuknak már iPad-je vagy telefonja, és ezeken a csatornákon keresztül megpróbálják őket molesztálni. És erre is megpróbálta a rendőrség egy nagyon okos kis tájékoztató anyaggal, egy ilyen kis kinyomtatott papír telefonnal, amiben lapozgathatóan látszott, hogy mi történik a való világban, tehát hogy próbál üzeneteket küldeni mondjuk egy ilyen molesztáló a gyereknek, és mögötte a másik oldalon, hogy mi a háttér, hogy mire megy ki a játék, és nagyon okosan felkészítették a gyerekeket erre. Tovább menve készítettek egy rangsort a Savills kutatói, hogy a világon melyek a legjobb helyek a távmunkához, ezeket olyan digitális nomádoknak hívják. Van egy betűszó is, ami nem jut eszembe, de pontosan az, hogy van 2 kereset és nincs gyerek. Ennek az angol betűszójából született egy ilyen digitális nomádokra jellemző szavacska. A lényege tehát, hogy Dubaj az első helyen áll, és Malaga és környék a második helyen. És itt nem véletlenül, mert Malaga Valley-nek is nevezik ezt a környéket, mert ez a sok-sok cég
ide telepítette az egyik központját, mert több is van nekik. A legnagyobb löketet az adta, amikor a Google-nek a Cyber Security központját Malagon mellé telepítették, és ez valóban felhívta a figyelmet a többi digitális nomádnak is arra, hogy talán ebben a régióban is érdemes elgondolkodni. Ez a sorrend például, az árak, a bérelhető ingatlanok, az életminőség, egészségügy, körülbelül ezekből a szempontokból tevődött össze, amit már eddig elsoroltam. Aztán Marbelláról még annyi, hogy különféle díjakat nyer, hogy a világ leglátogatottabb, vagy második leglátogatottabb, leghíresebb helye. Igen, Marbella nem egy olcsó hely, azt el kell ismerjem, de ha egy 150 000 fős lakosú kis város tekintek, és ugyanazok a infrastruktúra, éttermek, luxusszállodák megvannak, mint egy világvárosban, akkor azért az elgondolkodtató, hogy Nobu étterem Budapesten is természetesen van, vagy most nagyon híres ez a perui Koya étterem, ami Dubaj és a London, Párizs mellett Marbella is. Tehát Marbellát legalább úgy kell kezelni, annak ellenére, hogy kicsi város, mintha egy nagy virágváros lenne, de mégsint az a nagy nyüzsgés, az a nagy tumultus. Sportaktivitások, a szabad levegő, minőségélet. Ez is annak a napsugaracskának az egyik ága, amit az elején felvetítettem. Ez most konkrétan már a jobb sarokban látszik, ez a 8. a 10-ből, tehát nem sokára a napsugaracskánk bemutatásának végére érek. De, mint látszik, nem tévedésből raktam oda a síelés szimbólumot, hiszen Marbellától 100 kilométerre Sierra Nevadán lehet síelni is. Úgyhogy nagyon sokan, akik kiköltöztek, egy idő után az itthoni sífelszerelést leporolják, és is kihozzák, és ott síelgetnek. Természetesen úszás, lovaglás, biciklizés. Én azt vettem észre egyébként, hogy jön egy hétvége, és a spanyolok, legyen az most egy egyszerű munkásember, vagy egy olyan korai nyugdíjasaknak már nem kell dolgoznia, mert passzív jövedelme van valahonnan, fogják magukat, és hétvégén bicikliznek, futnak, labdáznak, padel teniszeznek, amit a Marcival volt is alkalmunk kipróbálni, és tényleg egy jó sport, és ezzel töltik az idejüket. És készült is egy ilyen kimutatás, hogy hol lehet Európában a legjobb levegőminőség, páratartalom, stb. Miatt a legtöbb szabadidős tevékenységet, sportot végezni, és ezen a dián az látszik, hogy Spanyolország az első helyen van. Hát a valóságban, hogy hány százaléka sportol a szabad levegőn az embereknek, az a spanyolok azért nem használják ki ezt a óriási lehetőséget. Hiába vannak az első helyen, hogy a statisztikák szerint a levegőminőség egyebek miatt ott lehetne a legtöbbet sportolni a szabad levegőn, mégsem ott, hanem ugye sajnos az ilyen sokadik helyre kerültek. De azért a piros nyílában ugye a Spanyolország, akik esetleg messze ülnek, a zöld nyilacska jelzi pedig viszont Magyarországot, hogy hány százaléka sportol. Említettem már a befogadó társadalmat. Marbellán ez a 150 000 kisfős településen, ez nem csak úgy tekintető, hogy maga a város, hanem és vonzás körzete, már azért mégiscsak egy 30-40 kilométeres partszakaszról beszélünk. Itt 150 nemzet él békében egymással, nincs diszkrimináció, nincs vallási és kulturális megkülönböztetés, az ukrán és az orosz hétvégén egymással focizik, de nem úgy, hogy egymás ellen, hanem vegyes csapatokban, és egy barátságos meccsen, a végén pedig főznek egy bográcsot, és nagyon jól megvannak, ők nem utálják egymást. Külföldiek aránya, hogy kik vannak legtöbben ott ebben a régióban, 34% a külföldi. Hát a legkedveltebb a brit, belga, svéd, holland nációk szempontjából. Számomra megdöbbent egyébként nem csak Marbellán, de egész Spanyolország területén óriási mennyiségű román van például. Románoknak például, hogyha majd, nem tudom, itt van például ez a kis statisztika, hogyha Magyarországról magyarok mondjuk 12.500-an élnek regisztráltan, majd azért erre kitérek Spanyolország területén, hát a legtöbben Németország, vagy Ausztria, vagy Anglia. De ez a románoknál annak ellenére, hogy egy nagyobb ország, körülbelül 10-szeres. Tehát óriási mennyiségű román nemzetiségű él például. Nagyon könnyen megtanulják a nyelvet, ugye, mert hasonló nyelv. Tehát visszatérve a magyarok számára a Costa del Solon, és itt Spanyolországban 12.500, ez a hivatalos szám. Én saját magam tapasztaltam egy olyan fajta löketet, egy ilyen kiköltözési hullámot 3-szor is, amióta kinn élek, és ez utóbbi időben meg aztán szinte kontroll nélkül rengetegen akarnak kijönni.
Az első volt a Covid korlátozások, az elviselhetetlenek voltak esetleg a bezártság, és ezért rengetegen úgy döntöttek, hogy jó, akkor jövünk. Aztán voltak gazdasági, politikai megfontolások, egyesek a választások eredményét konstatálták úgy, hogy na, akkor ő most már nem hajlandó tovább itt maradni, pedig teszem hozzá, hogy sikeres vállalkozásai vannak Magyarországon, de ő a közérzet miatt, ez a hangulata miatt úgy dönt. És a harmadik pedig az ukrán-orosz konfliktus, ami egy távolabbi célállomás, a biztonságra törekvés volt az újabb motiváció, és ehhez még természetesen hozzáadódik ugye a már elsorolt iskola, magas színvonalú egészségügyi ellátás, és hát a jó idő, mint visszatérve. Az, hogy Andalúziában mennyi magyar él, a hivatalos statisztikák szerint csak 1850. De ki kerül bele a hivatalos statisztikába? Aki rezidens lesz. Aki rezidens lesz, tehát ott él, ott adózik, ott folytatja minden nap életét. Rengeteg ember van, aki ott él, de nem ott adózik, be se regisztrálja magát. Azáltal, hogy ingatlant vásárolt, azáltal csak egy úgynevezett regisztrációs számot kap, de nem kerül bele még abba a rendszerbe, amivel mondhatnánk, hogy hány százalék vagy hány fő magyar lakik a környéken. Tehát ezek a statisztika is egy kicsit torzít. A becsléseim szerint legalábbis mindjárt mutatom, hogy miért, körülbelül 5500-ra tagsálom az ott élő magyarok számát. Van egy Facebook csoportunk, amiben most 8600 tag van, és ezek tudom, hogy nagy része nem ott lakik, csak érdeklődik, vagy érik benne a gondolat, de sokan igen, tehát ebből is lehet következtetni. Aztán 2021 közepén egy konzulátust, egy teljes jogú konzulátust hoztak létre Malagán, ami azért különösen fontos, hogy már nem kell Madridba utazni, útlevélcseré, személyigazolvány és egyéb hivatalos ügyek tekintetében. Magyar rendezvények vannak, sokan ugye megkérdezik, hogy na jó, de hát oda kimegyek, és akkor nem is beszélek spanyolul. Ez nem probléma. Egyrészt, mert az angollal is jól lehet boldogulni, mint láttátok, 34% a külföldi, és ők általában angolul beszélnek. Magyar rendezvények vannak. A Madács Egyesület rendszeresen szervez rendezvényeket, a húsvét, tojásgyűjtés, karácsony, télapó ünnepség, magyar iskola, 2 hetente azok a gyerekek, akik egyébként, mint tudjuk, angol vagy spanyol nyelvű iskolába járnak, vagy mindkettőbe, 2 hetente lehetőségük van átbeszélni a magyar történelem, a magyar irodalom egy-egy szeletét, hiszen erre a Madács Egyesület lehetőséget biztosít. Padeltenisz tornákon gyűlünk össze sokan magyarok. Van, mint látjuk, nem sorolom föl az összeset, a szolgáltatók, orvosokat már láttunk, de vannak lakásfelújítással, szállítmányozással, ügyvéd, könyvelő is a Costa del Solon. Tehát egy ilyen kis mini Magyarországnak nevezném, mint amikor Amerikában mondják a Chinatown-t, vagy egy részletét. És akkor lassan az ingatlanokra is rátérnék, de az, hogy ilyen sokan kijöttek magyarok, ennek van egy kis, nem sorolom fel az összes pontot, de van egy olyan hátulütője is, hogy Marbellán bárki lehet fodrász. Marci is lehet fodrász holnaptól, ha úgy dönt, hogy ő kivesz egy fodrászszalont, és holnaptól kezdve fodrászkodhat. És ingatlanos is. Hát a trükkök az, hogy már régen eladott ingatlant hirdet, és kihasználják a magyarok vagy a külföldre érkezők járatlanságát, vagy körbevezetési díjat kér, hogy már pedig nekem ide fizeted azt a 2000 eurót, és hogyha vettél valamit, akkor azt jóváírjuk, ha nem, akkor buktad. Vagy már 3 megtekintés után venni kell ingatlant. Tehát vannak ilyen trükkök, amitől igazából én óvainteném, és nem tudom, hogy ez más országokban hogy van, talán majd a utánam következő előadók erre is kitérhetnek, hogy ez a ülj föl azonnal repülőre, gyere, mert elviszik. És fölül. És jön. Szóval minden hangosabban kiabál valaki, sokszor ezeken a fórumokon, akkor általában elég sikeres és félre tudja szegény honfitársainkat vezetni. Visszatérve a napocskára, hogy mik azok a szempontok, amit én itt a Costa del Solon az elmúlt évtizedben tapasztaltam, azok mind-mind itt láthatók, hiszen mindegyiket érintettük már. Az értékét az ingatlanoknak még nem. Azt, hogy itt láttuk, hogy van-e belassulás, itt nem látunk, hiszen ezek a számok, hogy a százalékosan 19%-kal nőtt 2021-ről 22-re az ingatlanárak, például Marbellán, és egy átlagos ingatlannak a négyzetméter ára 4400 euró. Ez a trend nem állt meg 2022-től 23-ra, hiszen az árak tovább emelkedtek. Ezért akik arra játszottak, hogy na majd most hazamegyünk és visszajövünk fél év múlva, a legtöbben óriási csalódásnak kell tapasztalniuk, hogy az árak fölmentek. Új építős ingatlanokat ezrével építenek
mindenhol építési daru, de amikor idejött valakit évelején, és akkor még volt 300 000 euró alatt egy szép 2 szobás lakás, most kijön, és azt mondják, hát igen, akkor volt, most 360 000-be kerül a legolcsóbb. Tehát olyan csalódások sorozata következik, aki készült egy bizonyos árra, és arra készült esetleg, na most esetleg jön a tél, és majd biztos lemennek az árak. Nem mennek le az árak. Majd biztos jön majd egy olyan változat, hogy akkor majd alkudni sem. Ha egy kicsit kitekintünk, és igazat adjak a Marcinak is, igen, Marbella nem egy olcsó hely. Például a világon, hogy 1 millió euróért hány négyzetméteres lakást lehet venni a prémium szegmensben, akkor mondjuk Hongkong vagy New York után, Szingapur után Marbella ebben a sorban a 16. helyen helyezkedik el, hogy mégis mit lehet kapni, ha nincs 1 millió eurója az embernek, akkor mondjuk 300 000 euró alatt lehet-e kapni valamit. Azt mondom, hogy igen, vagy egy felújítandót, amit ott középpen látunk Esztepón a kikötőben, vagy egy új építésűt, ha még elcsípjük jó fázisban, még a tervasztalról, mert akkor lehet még 300 000 euró alatt venni valamit tervasztalról, vagy pedig kicsit messzebb a tengertől, de viszonylag jó állapotú ingatlant. Néhány példát azért mutatnék, hogy 300-400 000 euró körüli áron miket lehet kapni, közvetlen a tengerparton 2 szobás 460 000 euróért. Ezeket először kivettem, aztán visszaraktam, hogy miféle előadás az, hogyha én csak az életmódról, meg az életérzésről beszélek, ha nem mutatok ingatlanokat. 690-nél Los Flamingos sorház. Tehát ilyen árak vannak, ezt most én nem tudom se szépíteni, se drágítani, se olcsóbbá tenni őket. Itt Marbellán például egy penthouse lakás, ami gyönyörű tengeri panorámával, van belső medencével, ami télen még különösen élvezhető, az 660 000 euró. Lehet, hogy 500 és 600 000 körül lehet kapni. Aztán említettem az ingatlan árak emelkedését, a tranzakciók száma sem csökkent. Tehát nincs belassulás, nem csak egész Spanyolország szerte, hanem hogyha a tranzakciók számát nézzük, Marbella, Estepona, Benavis, Mihasz környéken, ezek a környékbeli kis városok, akkor azt kell látni, hogy elég jelentős eladásszám mutatkozik az utóbbi 2 évben, meg különösen. Hogyha levennénk mondjuk azt a covidos törést, akkor egy folyamatos emelkedés szemtanúi lehetnénk. Aztán örök kérdés, hogy lehet-e magyar embernek hitelt felvenni. Na most visszatérve az önjelölt szakértőkre, ők azt mondják, hogy igen. Gyere, ügy fel a repülőre, stb. Elintézzük. Le is foglalózza, de aztán kiderül, hogy mégsem. Az igazság az, amit a legfrissebb információ, hogy ma, aki forintban kapja a fizetését Magyarországon, és forintban keletkezik nem osztaléka, hanem jövedelem jellegű juttatása, tehát fizetése, az maximum 15 év futamidőre, az ingatlan értékének legfeljebb 50%-át, és a fizetésének maximum 20%-a mehet el törlesztő részletre. Magyarán, hogyha valaki 1000 eurós törlesztő részletet szeretne egy 200 000 eurós hitelt fizetni, ő neki rendelkeznie kell 5000 eurós fizetéssel nettó, és ezt csak 15 évre veheti föl. Ha ma valaki ettől eltérőt állít, az nem igaz. De lesznek olyanok. Akkor még azt hiszem van egy percem, és gyorsan elmondanám az ingatlan vásárlás lépéseit, amit minden országban egy kicsit más, csak ez egy alkalom, mert hogy felvétel is készül róla, úgy gondolom, hogy milyen jó lesz ez majd nekem, hogyha majd visszanézik, és akkor már nem kell ennyiszer elmondani. Szóval, az nagyon fontos, hogyha valaki rászánja magát egy ingatlanvásárról, rendelkezzen elegendő erőforrással, tehát legyen meg a pénze, nem, hogy még majd el kell adni otthon valamit, mert mire kijön, addigra már az ingatlan nem lesz meg. Ez a Marbella ingatlanpiacra igaz. A hitelminősítés, mint láttuk az előző dián, érdemes megnézni, hogy megfelelünk ennek a feltételeknek, ha hitelfelvételben gondolkodunk. A ingatlaniroda nagyjából itt Marbellán és környékén ugyanabból a 2 nagy adatbázisból dolgozik mindenki. Tehát ha bekopogtatok az egyikhez, vagy a másikhoz, ugyanazt fogom kapni. A szabadúszókról már említést tettem. A megtekintések általában 10 óra után és hétvégén nem nagyon fognak ráadni a fejüket a spanyolok, hogy megmutassanak ingatlanokat nekünk. Aztán jön az ajánlattétel, a depozit, foglalózás, szerződés és adófizetés, ami a vásárlást követő 60 napon belül történik. Azt gondolom, hogy a kis csillagunkat megtöltöttük ezekkel a jellemzőkkel, az értékállóságot is láthattuk, hogy Marbellán nem, hogy lementek volna, hanem inkább emelkedtek az árak, és folyamatosan az. Úgyhogy én szeretettel várok mindenkit kollégáimmal együtt a Costa del Solon, és köszönöm a figyelmet, azt gondolom az utolsó másodpercig sikerült kihúzzam.